Csállakó piramist nem építették meg, hanem az ókori egyiptomiak, amikor idejöttek, akkor találták meg egy kicsi alakú piramist. Nem szabad fölmászni mindenképp, de elintéztem nektek, hogy nyugodtan. Nekem nem szabad, csak nektek, oké? Mindenképp itt van az első sírkamra, tessék közelebb, 4. Ramszesz sírkamrája. Még sok sírkamra van egyébként, ha oda nézünk, utákat fölfelé vannak utákat, még mindig keresnek, biztos még van kincs, de még nem találták meg, de keresnek még mindig. Bármelyik sírkamrába bemegyünk, bal oldalon van egy kép, a király nem volt egyedül, hanem a solyom Istennel, aki rajta van a fejnap, korong az Ámon rég Isten. Olyan szép rendes bejárat nem volt, hanem tele volt homokkal. Van egy kérdésem, fent is tudtok meglátni, hogy honnan tudták a keresztényekben voltak, bemegyünk rögtön jobb oldalon. Ha fönt nézünk, akkor van bibliai írások és két bab rajzolva. Hogyan, a kérdés, hogyan rajzolták, festették, írták minden bent a sírkamrába, sötétben? Nem volt egy villány, akkor hogyan? Tökrökkel, tényleg, tökrökkel. Helyes, tökrökkel, nagy darab, sőt a napmelegben be tudták érinteni a sírkamrát. Mindenképp idegen vezető nem szabad bent a sírkamrákba, mert ez nem nyitott hely, ha mindegyik idegen vezető bement utasaival, kicsit beszélt, akkor zájos lesz, ezért idegen vezetők ott vannak, várnak utasokat, tudtok bemenni, fényképezés lehet bent. Ha valaki mondja valamit, mondjátok, hogy ismertek engem, utána nagyobb büntetés. Neked vagy nekem? Mohamed, és hogyha találok egy sírkamrát, akkor te mit fizetsz? Nem ilyen kormány fizetnek meg. Kormány? Ott meg kell látni. Adnak neki ilyen 100 eurót vagy valamit, oké? Így van az első sírkamra, tessék fényképezni, itt várlak benneteket. Ja, Tovább egy sírkamra. Kell a jegy? Melyik volt az? Ez volt a 750. 750 van, ez volt ez. Otthon a templomnál nem imádkozunk ennyit. Akkor itt most minek? És most azt találtam ki, hogy ez mindenhogy történik, hogy megjelenít az oldalon, az adott történik,
Jó pénzért, nem akartok ki? Nem. Direkt nem enged oda, megnézzük itt fényképezni. Hoztak már eléggé. Az egyezőr is majd baksit kér amúgy. Igen. Csak nő nem adott. És csúnyán nézett rá. Fotó? Ilyen nagyon sok madárábrázolás, az azt mondja, hogy